Az én sorsom. Részletek. Megesküdött még bölcsömnek legelső ringásánál a sors, hogy majd jövendőmnek kacagbús homályánál. Úgy látszott, hogy virágkorom a gráciák ápolták, de viruló szép hajnalom már fúriák gázolták. Deli termet, rózsás ajak, két szép szemek, mint a tűz, tejhedző hajsz, sejemhajak, de könnyen rabláncra fűz. Ez ideálja lelkemnek, melyt magának teremtett, de csak üres képzetemnek árnya volt, semmi vélet. Félájultam, keseregtem csalatot reményemet, egy lelkes kép állt mellettem, s által karolt engemet. Elborzattam látására, ő szeliden mosolygott. Keservem oszlátására kart s győző kebelt nyitott. Jer, mond, kedves, átvezetlek az életnek pályáján. Szeres úgy, mint én szeretlek, s megpihentem hűkarján. Határozott céllal léptem hímen szent templomába, s mennyei áldás szemléltem, lábom minden nyomába. A sors látván, hogy truccára ott is, hol nem akarta, fáradt szíve mért nyugtára, csak hamar felzavarta, Éltünk egy szebbik lánc szemét ízről porrá szakasztá, ápolt virágunk kellemét keblünkön elhervasztá. Kedves Juliskánk eltűne, és dicsőbb alakká vált. De jaj, örömünk is szűnes, vele sírjába leszállt. Szívéhez édes atyának, ez leginkább ragadott. Mellette gyászos ágyának, e szavakra fakadott. Kedves árnyék, nem sokára meglátlak majd honodban, siet életem fogytára, véled sírodban. Még másod év nem tette el, négyünket megölelve, hogy egy csendes lehellettel tőlünk végbúcsút veve. Itt ülök most sírok között ciprusok árnyékában. Győzött a vatsors, sors, ah, győzött, epet szívem kinyában. Itt egyedül, elhagyatva, sorsom zúdult tengerén, Nyugalmam dúlva szaggatva, ki oly áldozat, mint én, Az egek is sokalják már ísok szenvedésemet, Mint egy pótolni akarják sajnos veszteségemet. Sorsom sivatag pusztáján, előttem egy hívbarát, Részvétől nemes homlokán, Szemem benne védőt lát.